Üdvözlet kalandorok, sziasztok! Túl vagyunk egy nagyon-nagyon mozgalmas hétvégén, és gondoltam egy gyors beszámolóval akkor most beszélhetnetek arról, hogy milyen is volt a Game On Expo Tamperében, és hát egy kicsit, hogy sztorizzak is, hogy találtunk meg egy elveszett gyereket. Szóval, mint ahogy ezt a felvezetőben hallottátok, ugye a Game On Expo voltunk most a hétvégén Bombonnal, ugye csak igazából mi ketten, és hát én nagyon-nagyon vártam ezt az eseményt, sokat beszéltem róla a streamekben, hogy menni fogunk ugye Tamperében erre az eseményre. Ez ugye egy kb. Másfél hónapon keresztül lévő kiállítás, ami a videójátékok köré összpontosult, és nagyon jól éreztük magunkat, nagyon jó volt maga a kiállítás, egy kicsit el is voltunk így vásárolgatni, kirpiszelni, és gondoltam akkor bemutatom nektek, vagy elmondom nektek, hogy milyen is volt, mik voltak az én tapasztalataim, ha esetleg valamelyik másik országból, más városba esetleg ti is szeretnétek megnézni. Szóval ez most egy ilyen nagyon scriptmentes videó lesz, igazából itt vannak előttem a felvételek, amiket csináltam a hétvégén, és szeretném egy kicsit összefoglalni azt, hogy mit láttam, hogyan volt, miként volt, és hát igen, a végén egy kicsit sztorizunk a már a bevezetőben elmondott események függvényében, úgyhogy igazából én a mondó vagyok, vágjunk is bele. Ugye pénteken utaztunk már le Tamperébe, ugye, hogy ne kelljen igazából az utazással szombaton időt töltenünk, szóval pénteken már leutaztunk, estére leértünk meló után, aludtunk egyet, és reggel azzal bevetettük magunkat, hogy megnézzük, hiszen most nem csak a Game On Expo volt egy ilyen kicsit nagyobb esemény Tampere Talóban, ahol az eseményt tartották, hanem különféle bemutatók, kiállítások és kulturális eseményeknek az évfordulója is így összeértek, szóval nagyon-nagyon sokan voltak, hihetetlen embertömeggel kellett tényleg számolnunk, és hát pont ez miatt körülbelül mi próbáltunk úgy időzíteni, hogy mivel a kutyával is el kell menni reggel sétálni, hogy ugye ő ne csináljon semmit, amíg el vagyunk a szálláson, ez miatt úgy gondoltuk, hogy ilyen körülbelül délre érünk oda, akkor talán egy kicsit leül a tömeg, mindenki elmegy ebédelni, és akkor amikor visszajönnek, addig, amíg körülbelül végzünk a fontosabb dolgokkal. Ugye ennek a jó oldal az volt, hogy nagyon közel találtunk parkolóhelyet, és kapásból rögtön a Tampere Taló melletti parkban betévettünk egy komoly zenei koncertbe, amit hallgattunk egy darabig. Zseniálisan jó volt a tamperei filharmonikusok, vagy nem tudom pontosan, hogy kell mondani, léptek föl, és nagyon jó volt hallgatni, nagyon híres zenészekkel is, eszméletlen jó volt látni őket élőben, meg tényleg én szeretem a komoly zenét, úgyhogy mindenképpen megérte hallgatnunk ezt egy kicsit. Ugye utána bementünk a Tampere Talóba, körbe is néztünk rögtön, ugye, hogy mit, merre, hogyan, hány méter, hol van az esemény, mert rögtön ugye a gaming világhoz kapcsolódó, hát mondhatjuk, hogy a bazár várt minket, de ugye a Moomin múzeum is ezerrel dübörgött, és nagyon-nagyon sok kisgyerekes volt, hiszen be volt valaki öltözve Moominnak és Horkécának, azok ott voltak, és lehetett velük fotózkodni, szóval nagyon sok szülőben gyerekekkel. De hála az ének, mint ezt a videófelvételeken is fogjátok látni, nagyon jól ki volt a hely maga táblázva, hogy pontosan hova kell mennünk, merre kell fordulnunk, mit kell csinálnunk. Ugye előre megvettem a jegyeket, hogy ezzel se legyen gond. Szóval rögtön kaptunk egy ilyen kis kvázi utasítást, amint beértünk, ugye egy ilyen kivetítőn, utána a földön csak ezeket a matricákat kellett követnünk, és egyből megtalálhattuk az eseménynek a helyét. Viszont ennek az érdekessége az volt, hogy ügyesen és okosan oldották meg szerintem, hiszen rögtön ketté választották a bejáratnál a lehetőségeket, hogy merre mész. Az egyik nyíl az ugye bent egy kis kerülővel az expóra vezetett minket, és rögtön, ahogy beértél a hátsó részbe, ahol az expó is található volt, ott kapásból rögtön az ajándékboltra nyitott rá az ajtó, és rögtön az ajándékboltba találtad magadat, úgyhogy kihagyhatatlan volt mindenkinek, hogy kicsit vásároljon, szerintem nagyon okosan csinálták meg. Viszont öröm az örömben, hogy utolsó hétvégén mentünk, ez miatt, ugye gondolom kicsit készült kisöprés miatt is, amiket felhalmoztak, minden szint 50%-os akcióban volt, amit vettünk, szóval nagyon jól jártunk. Én 2 ilyen kis kulcstartóval, ilyen Gameboyos és Super Nintendo-s kulcstartóval lettem gazdagabb. Hát a Funko Pop figurák voltak úgy, hogy ott nem úgy volt az 50%, hogy csak az 50%-et fizetett, hanem 2-t fizetsz, 1-et kapsz kategóriába, és igazából a kislány mindenképpen szeretett volna egy Eevee-t, amit neki most megvettünk, hiszen találtunk, és akkor én már vettem magamnak egy Dratinit, nem tudom, hogy fogjátok látni. Vettem magamnak egy Dratinit, ugye ez volt a másik választás, ugye a kettőt vihet, 1-et fizet akció keretein belül, és hát Bombonnal mind a ketten vettünk egy dittós pólót, amit most rajtam is láthattok, ezt egyszerűen nem tudtam otthagyni. Aki itt van régebb óta a csatornán, tudja, hogy imádom Dittót, kedvenc Pokémonom, és nagyon-nagyon szeretem a Pokópiát, és pont ez miatt, hiszen ő ugye szerepel benne, és egy Dittós pósztert is a falra
ugyanez, mint ami a pólón van, szóval most ezt igazából annyira nem feltétlenül érdemes megmutatni. De akkor kötelező körökben most még így esetleg átugranék még arra, hogy milyen videójátékokat vettem, hiszen voltunk kirpiszelni is ezzel egy időben, és akkor ezeket csak gyorsban mutatnám, hiszen most nem egy olyan veszettmond nagy tételről van szó. A PS2-es World Wrestling Championship igazából csak CD van benne, ugye nincsen hozzá kézikönyv, de 1 euróért úgy gondoltam, hogy a gyűjteménybe belefér. 3 euróért folytatva tovább az Xbox 360-as gyűjtögetést egy Mass Effect 3 Andromeda, azt hiszem, hogy 3 volt az Andromeda? Nem csak simán. Mindegy, Mass Effect 3, ugye Xbox 360-ra, kihagyhatatlan, és most ha esetleg Calamity megnézi ezt a videót, akkor forduljon el, de igen, Xbox 360-ra a Final Fantasy 13, tudom, ő nem nagy Final Fantasy fanatikus, viszont én nagyon szeretem, úgyhogy örülök, hogy ez is bekerült most már a gyűjteménybe, és akkor most már az Xbox-os verzióban is megvan. És hát szintén csak, hogy a gyűjteménybe bekerüljön egy Medal of Honor Frontline PS2-re, szintén csak a gyűjtemény kedvéért. Igazából mindegyik játék ilyen körülbelül 2-3 euró környékén mozgott, kivéve ezzel egyet, ez 1 euró volt, ez egy Spellforce 2, és ennek az érdekessége az, hogy ez csak úgy árválkodott egy polcon az zenei CD-knél, nem is volt kiírva rá ár a kirpizben, úgyhogy odavittem, azt megkérdeztem, hogy ez így mi lenne, és bundle version not for sale van ráírva, szóval ez valamilyen bundle-be volt, valószínűleg valami magazinhoz, vagy valami ez volt még régen, de úgy döntöttem, hogy én akkor ezt most így elhozom, ne árválkodjon az egyedül, és filmek közül is sikerült vásárolnom, ugye tudjátok, hogy én szeretem az ilyen pakkokat, amiben több DVD is megtalálható, és sikerült vennem egy ilyen I Love Action-es DVD pakkot, amiben benne van ugye a Wanted, Death Race, a Hellboy 2 és a Múmiának a 3. rész, és ami az érdekesség az, hogy ez még a régi típusú DVD kiadás, ugye, amit nem teljesen 100%-osan értek itt Finnországban, hogy az angol mellett a magyar szinkron szerepel a filmeken. Tehát a magyar szinkron van még a sok egyéb felirat mellett, de az angol-magyar és 2-nél azt hiszem még orosz szinkron van. Szóval nem tudom annó, hogy a finnek honnan szerezték be a filmeket, de az most már a többedik, ugye a Gladiátornak is az egyik ilyen különleges csak északi kiadása, az úgy van, hogy angol és magyar szinkron szerepel a DVD-n. De haladva is tovább, ugye mondtam, ez csak egy ilyen rövid etap lesz, igazából ezt csak így ide szúrtam, ugye bejutottunk az Expóra, ami nem volt olyan nagy, mint ahogy gondoltam, de nem is okozott csalódást a mérettel, szóval igazából nem volt ilyen téren gond, viszont egy picit a felhozatalt azt én furcsáltam. Rögtön, hogy bementünk kapásból, egy régi flippergéppel találkoztunk, és mögötte voltak nagyon régi arcade gépek, de tényleg nagyon-nagyon régiek is, és Pac-Man, meg Space Invaders játékgépek, és nagyon furcsáltam, hogy utána viszont kapásból áttértünk arra, ahogy így mentünk tovább, hogy a különféle konzoljátékok, különféle ugye tényleges játéktermi játékok, tehát amikor már ugye a komolyabb arcade gépekről beszéltünk, és például a flippert én nagyon-nagyon hiányoltam, szerintem egy külön érdekesség lett volna az, hogy egy esetlegesen több flippert is kipróbálni a fiataloknak, ugye most már azért sok fiatal nem feltétlenül találkozik velük, és ez ámblok elmondható az egész kiállításról is, hogy egy picit úgy éreztem, hogy azt a fajta közönséget céloztam meg, akik nem feltétlenül mi vagyunk, tehát egy én, Griffy, Varjú, vagy ugye Calamity, akiknek megvannak otthon ezek a régi konzolok, hanem teljes egészében az újakat, akik még esetleg nem is láttak ilyeneket. Hiszen rögtön, hogy beérkeztünk, különféle játékok, különféle konzolokra voltak kiállítva, tehát a ZX Spectrumtól elkezdve, ugye a Commodore-okon át, ugye hát Sega Mega Drive-ban most nem vagyok biztos, hogy azt láttunk-e, de ugye Nintendo 64, volt egy Xbox még rögtön a belépésnél, vagy a kezdő helynél, és ugye voltak olyan konzolok, amik csak ki voltak állítva, viszont játék nem futott rajtuk. Tehát például a Sega Saturn alatt egy Dreamcast-es játék futott, és egy Dreamcast-es játékot lehetett ugye kipróbálni, ami egy picit azért furcsa volt számomra, hogy például akkor a Sega Saturnt azt miért nem lehetett kipróbálni, hogy azon milyen grafikával is beállításokkal volt, de hát ugye gondolom én tényleg a helylimitációja is beleszólt, meg hát lehet, hogy tényleg csak igazából van valakinek a fontossági sorrendje alapján válogatták be a játékokat, ezt nem tudom. Szóval volt egy-két ilyen érdekesség, vagy például furcsáltam azt, hogy például a Commodore-nál a Robotron játék az nem volt bemutatva, ugye amivel
talán egy kicsit különlegesebbnek lehet mondani, hiszen ugye 2 joystickkal kellett játszani, az egyik a mozgást, a másikkal pedig ugye az irányt állítottuk, hogy ilyenek nem voltak bemutatva, hanem egy kicsit ilyen random voltak játékok előtérbe helyezve, és amiket ki lehetett próbálni. Viszont, ahogy haladtunk tovább, rögtön megtaláltuk azokat a helyszíneket, mondhatjuk úgy, amik azért számomra is érdekesek voltak, hiszen volt kifejezetten egy játéktermi részleg, volt egy, ami szintén a különféle konzolgenerációkat mutatta be, és azokról lehetett kipróbálni a játékokat. Furcsán újakat is, tehát azért például nagyon furcsa volt látni egy Nintendo-s Elite mellett például egy No Man's Sky-t és egy Terminator 2D No Fate-et, ami ráadásul tavaly jelent meg, szóval egy ilyen téren az egy picit furcsa volt a dolog. Igazából ténylegesen ha random mentél, akkor mindig találtál valamit, amit ki tudtál próbálni, amivel tudtál játszani. Én ugye, aminek nagyon örültem, az arcade részleg volt. Az arcade részlegen nagyon-nagyon jó játékok voltak, kifejezetten tetszett, hogy végre nagyon-nagyon hosszú idő után tudtam megint Elevator Action returnezni egy tényleges játékgépen, arra rögtön rávetődtem, rögtön rá is tapadtam, a másik pedig nagyon nagy kedvencem volt, ami arcade gép, az a Tron. Tehát azt egyszerűen imádtam azt a játékot, gyerekként is rengeteg pénzemet nyert el ez a 2 játék, és nagyon jó volt újra játszani ezekkel. Volt ugye egy olyan részleg, ami kifejezetten a kooperatív részét próbált bemutatni ugye ezeknek a játékoknak, tehát ugye 4 kijelzőn, 4 konzolon összekötve lehetett egymás ellen hélózni. Nagyon sok játékos, nem tudom pontosan milyen konzolon futó Bomberman, tehát ugye, hogy valami 8 fős Bomberman, azt hiszem szegás, valamelyik szegás, konzolon lévő Bomberman, és ugye hát a szokásos alapjátékok az ilyenekbe, amiket ki lehet általában az ilyeneken próbálni, tehát ugye a Street Fighterök ott voltak, Tekkenből volt, és ugye az elmaradhatatlan Smash Brothers, tehát ugye az szintén be volt mutatva. Ami érdekesség volt tényleg ebben, hogy egy picit én rendszert nem találtam, rendszert nem láttam, hogy mi alapján kerültek a játékok kiállításra ténylegesen, amiket ki lehetett próbálni, tehát hogy egymás mellett voltak akár kicsit újabb játékok, mondjuk tényleg egy Halo, és egymás mellett volt például, nem sokkal később mellette volt például egy Doom, és köztük például egy Final Fantasy 7, tehát ugye azért ez egy picit egy ilyen furcsa felhozatal, egy furcsa összhangot adott ennek az egésznek, viszont maga a kiállító rész az nagyon-nagyon tetszett, találtunk kifejezetten egy olyan részt, ami kupola alatt bemutatta, talán ha mondhatni, az összes retro handheldet, ami létezett, tehát egyszerűen nem tudnék most így fejből olyan handheldet mondani, ami létezett és nem volt ott. Elképesztően hihetetlen volt ezeket így mind együtt látni, és szó szerint értsétek a handheldeket, szóval még kvarc játékok is voltak, ugye kifejezetten a kupola alatt, és zseniálisan jól néz ki, nagyon jó volt. Kipróbáltunk egy eredeti Virtual Boy-t, ugye Bombonnak az első kipróbálása volt, ő még ilyet nem látott előtt, ez zseniális volt, hogy ki volt állítva, és ilyen nagyon régi, tényleg handheld eszközök is ki voltak állítva, amiket ki lehetett próbálni, szóval annak kifejezetten nagyon örültem. Az egy picit furcsáltam, hogy a nagyon régi handheldektől, tehát amik még akár egy ilyen Space Invaders tudtak csak összvisz magukból kinyögni pár prüttyögéssel karöltve, azok mellett például ha jól emlékszem, a Game Boy Advance lehetett még kipróbálni, és egy Nintendo 3DS-t. És ezt egy kicsit furcsáltam, hogy tényleg akkor, ha már ott vannak a kupola alatt, és meg lehet őket nézni, így kívülről, akkor miért nem lehetett például tényleg bemutatni egy Jaguárt, vagy egy Game Gear-t esetleg, vagy valamit egy kicsivel többet. Ezt nagyon furcsáltam, de tényleg én ezt körülbelül szerintem a hely limitációjának mondanám, hogy a hely limitációja miatt volt ez az egész, legalábbis én most erre tippelnék, de tényleg kifejezetten nagyon jól éreztük magunkat, nagyon sok játékot ki is próbáltunk, amit tényleg kiemelnék ezek közül, amiket nagyon örültem, hogy ki tudtam próbálni ismételten, az Elevator Action Return, ugye rendesen az arcade verzió, és arcade gépen játszani megint zseniálisan nagyon-nagyon jó élmény volt, és a másik pedig, amivel én nem rendelkezem, mivel ugye nincsen régóta Xbox konzolom, vagy Xbox 360-am, és ugye én még nem rendelkezem a játékkal, és hát egy kicsit Vakond szellemét megidézve, Jeli Vakond, aki esetleg nem ismerné, bár nem hiszem, hogy van ilyen, az ő szellemét megidézve a Dead Smiles-ra ráragadtam, ugye, mint Xbox-os játék és shoot 'em up, és azzal nem tudom, nagyon sokat játszottam, az nagyon-nagyon tetszett, és hogy jó érzés volt tényleg egy kicsit nosztalgiázni Vakondnak a videóin, és játszani egy olyan játékkal, amit ő is bemutatott. Maga a kiállítás az tényleg az nagyon-nagyon igényes volt, nagyon szép helyen volt, nagyon jók voltak a fényezések,
nagyon hozta azt a kicsit ilyen retrós hangulatot, de mégis azért lássál mindent rendesen, szóval ennek nagyon örültem. Tisztaságra nem lehetett panasz, hála az égnek, ezt el kell mondanom, hogy az emberek is odafigyeltek, tehát nem masszatos, meg mindenféle kézzel fogdosták össze a különféle kontrollereket, és maga a hely is, tehát folyamatos takarítás volt, és mindenhol, tehát tényleg szerintem 2 méterenként ki volt rakva készfertőtlenítő, pont ezért, hogy az emberek tudják használni, és hogy ténylegesen egy normális élményt át tudjanak adni, ne pedig ilyen az, hogy ilyen leharcolt mindenféle foltos, mókolott kontrollerre kelljen neked játszani. Szóval nagyon jó volt, én mindenkinek ajánlom, és igazából tényleg nem is nagyon tudnék most így hirtelen többet mondani, ami fontos lenne, én tényleg csak azt mondom, hogyha esetleg egyszer van lehetőségetek valahol, akkor ezt mindenképpen nézzétek meg. Ha jól tudom, akkor több országban is ilyen rotációszerűen a kiállításhoz megjelenik, úgyhogy én mindenképpen javaslom, hogy nézzétek meg, és hát igen, egy kicsit akkor itt most áttérnék a sztori részére a hétvégének, ami szintén kicsit, hát mondjuk úgy, hogy rányomta a bélyegét, de nem teljesen rossz értelemben. Szóval, mint ahogy mondtam az elején, hát igen, egy nagyon érdekes dologba is belefutottunk, hiszen a kiállítás végeztével lényegében mondhatjuk úgy, hogy találtunk egy elveszett gyereket, és ennek egy nagyon érdekes története, vagy sztoria is van, ha úgy vesszük, vagy nem tudom, hogy kinek mennyire ez érdekes, de én azt gondoltam, hogy mindenképpen szeretnék erről beszélni, hiszen egy jó figyelemfelhívás ezeken az eseményeken való lehetőségekre. De az elején szeretném kezdeni lényegében, kijöttünk ugye magáról a kiállításról, viszont még ugye a Tampere Talóban ugye bent voltunk, ugye ott még különféle boltok, megnéztük ugye a második emeleten ugye a Muminnak beöltözött figurákat, volt egy festménykiállítás, azt megnéztük, és utána indultunk kifelé. Viszont nekem ugye ez már sok egy kicsit, én már kezdtem úgy érezni, ugye, hogy pánikroham kezd rám törni, én ugye, tehát onnantól ott már nem volt ugye játék, amivel el tudtam volna különíteni kicsit a figyelmemet, és már tényleg nagyon sok volt az ember, és ez engem kicsit zavart, viszont Bombon megállt egy boltnál, hogy ő még körbenézzen, úgy döntöttem, hogy kimegyek akkor a helyszín elé. Hát ez picit ilyen hol rossz, hol nem rossz. Nekem ugye van egy ilyen, a mentális betegségemben adódóan van egy ilyen folyamatos szorongásom, hogy én ha valahol bemegyek, vagy valahonnan kijövök, én folyamatosan körülnézek. Én rögtön próbálom fölmérni a terepet, rögtön próbálok pásztázni, hogy mi hol van, ugye milyen veszélyforrások lehetnek ugye rám, valószínűleg ez valamilyen ösztönös védekezési forma, és már ahogy mentem kifelé az ajtókon, ilyen dupla üvegajtók voltak, ugye abból volt azt hiszem 2 vagy 3 egymás mellett, és azokon lehet, hogy kimenni, de ilyen elég nehéz vaskos ajtók. Akkor már láttam egy kisgyereket, aki így a lépcső széle mellett, egy ilyen körülbelül 1,5 éves kisgyereket, aki a lépcső széle mellett játszódott, és hát egy picit furcsáltam már akkor, és azért szemmel tartottam, hogy hát nehogy leessen onnan, hogy esetleg a szülői nem veszik észre. De akkor még nem is foglalkoztam vele, és így lejjebb vonultam a lépcsőre, és ott megálltam a kis pakkokkal, a kis motyóinkkal, és ugye vártam Bombot, hogy kijöjjön. És akkor tűnt föl nekem, hogy ez a kisfiú, ez nagyon szabadon mozog, és nagyon valahogy olyan érzésem volt, mint a senki nem figyelne rá, senki nem venni észre, hogy ő most éppen merre megy, vagy senki nem keresni egyáltalán, ugye, hogy most mit tudom, például a lépcsőn lejjebb ment, feljebb ment, a lépcsőfordulónál befordult. Hát elkezdtem figyelni folyamatosan, hogy merre megy, és szépen elindult lefelé a lépcsőn, hogy nézelődött nagyon körbe, ott nagyon figyelt mindenre, de bent egyenesen lényegében az út felé. És pont amikor oda akartam volna lépni, ugye megállítsam, hogy legalább az úton lemenjen ki, akkor jött ki Bombon, és mondtam neki, hogy gyorsan menjen oda, mert szerintem ez a kisgyerek ez elveszett, valaki őt elvesztette, és nem szeretem, hogy kísérelni az útra ezt igazából. Azért mondtam rögtön Bombonnak, tehát még miatt valaki ezt megkérdezni, én is oda mentem volna, nem, viszont ilyen helyzetben, pláne egy pici gyereknél, egy 1,5 év körüli gyereknél, ugye az anyai kép, a női kép sokkal megnyugtatóbb, kevésbé vagy félelmetes egy női arc nekik, mint mondjuk egy ilyen nagy martlana szakállas férfi odalép, és mivel Bombon pont akkor jött ki, ezért tudott rögtön cselekedni, nem kellett nekem úgymond rögtön odarohanni, és ugye oda ment a kisgyerekhez, igazából hallgatva rám, mert láttam az arcán az értetlenséget, hogy most mi van, meg hogyan, és ezt ugye később mondta is, hogy neki azt adott végig az agyán, hogy hát most nem letámadják valami szülők, hogy mit szeretne a gyerektől, vagy ő mit csinál a gyerekkel. Oda ment, megsimogatta a kis vállát, bemutatkozott, köszön neki, megkérdezte, hogy hol van az anyukája, akkor kiderült, hogy még nem tud beszélni, kisfiú, de mutogatott nagyon az útnak az irányába, és mondtam Bombonnak, hogy kicsit erősködjön, kérdezgesse, hogy hol van ugye az anyukája, hiszen ugye lehet, hogy most csak éppen arra emlékszik, hogy honnan jöttek a kiállításra, és elkezdett visszafelé mutogatni a kiállítás helyszíne felé, és el is indultunk mi be vele, Bombon kézen fogta, és akkor elindultunk fel a lépcsőn vele, hogy hát
más nem, akkor legalább egy biztonsági őrfő valakit megkérdezünk, és pont akkor jött ki egy hölgy, aki annyi volt a bal szerencsénk, miután Momon elmondta neki, hogy ez a kisfiú valószínűleg elveszett, és hogy senki nem keresi, hogy mondta, hogy nála most éppen nincsen rádió, nem tudja megkérdezni, de menjünk be az infópultba, és akkor ott ugye van rádió, az biztonsági őrökkel tudnak kommunikálni, meg tudják kérdezni, mi van, valaki keresi. És indultunk befelé, nagyon aranyos volt a kis csávó, végig Bombon kommunikált vele, ugye folyamatosan kérdezgett tőle, hogy hol van az anyukája, folyamatosan mutogatott be, ugye mivel beszélni meg nem tudott, de nagyon szépen jött ugye velünk együtt a lépcsőn, és hát ugye én folyamatosan ugye pásztáztam körülöttünk a terepet, hogy ugye hogy nem esetleg ugye a parkból, mert ugye a koncertekről is ugye elveszhetett, vagy esetlegesen ugye a kajáldás része, hogy valahonnan elveszhetett, tehát nem erre látok szülőket, akik keresik. Elindultunk befelé, ugye beengedtünk, bementünk, és körülbelül ahogy elindultunk az infópult felé, mutattam Mommonnak, ugye, hogy hol van az infópult, merre kell elindulni, körülbelül olyan 2-3 métert tettünk az épületen belül, amikor is egy biztonság, nem, kettő biztonsági őrrel, jobb és bal oldalt jött egy anyuka, nagyon-nagyon sírva odarohant, és így rögtön így fölkapta a gyereket. Hát igen, tehát a nőnek az arcát valószínűleg nem fogom elfejteni egy darabig. Valószínűleg a kisfiú az ilyen, saját tapasztalatból tudom, az én fiam is ilyen nagyon-nagyon felfedező típus, és elindult világot látni, egy pillanat alatt megvan a baj, de körülbelül tényleg az anyuka az 2 perc alatt 60-szor megköszönte, hogy köszönjük szépen, hogy elvesztettük, hogy ölelgette, puszilgatta, mi is akkor így megráztuk a kezét, egy kicsit az arcát megsimogattuk, és akkor elköszöntünk tőle, integettünk, de nagyon jó fej volt, tényleg végig mosolygott, meg így jött velünk, meg aranyos volt. A biztonságőrök is ugye megköszönték, és ugye hát ugye lényegében lezáródott ugye ez a kávária viszonylag gyorsan, tehát nem is kellett ugye se rendőrséget hívni, se az infópulttal nagyon, mert már valószínűleg ugye ő már régebb óta el volt tűnve, és már keresték, tehát nézték már körbe, ugye valószínűleg ugye már a biztonságőröknek is le volt adva az info. Az anya ugye lényegében így jött velünk szembe, és nagyon meg is lepődtek ráadásul, hogy kint voltak, és amiért szeretnék erről az egészről beszélni, az miatt is van, mert egy nagyon-nagyon fontos dolgon ugye elgondolkodtunk Bombonnal igazából ezzel kapcsolatban. Ő mondta is utána, hogy ő nagyon-nagyon kikészült így az eset miatt, tehát ugye elképzelt, ugye, hogy mi lenne, hogyha mi gyerekünk tűnne el, vagy így az anya fájdalmát ugye azért egy nő szintén át tudja érezni, pláne egy másik anya. A biztonságőrök és az anyja még bent jöttek velünk szembe, tehát ők még bent keresték. És nagyon furcsa az, hogy azért egy 1,5 éves gyerek, ha hozzá csapódik a tömeghez, akkor is valahogy ki tud úgy jutni az eseményről, hogy akár az útig is elsétálhatott volna, hiszen rengeteg ember volt, mint mondtam, nagyon sokan elmentek mellette, valószínűleg az ajtón is úgy jutott ki, hogy valaki kiengedte, és számomra ez nagyon furcsa, nem az én dolgom a szülők feje fölött pálcát törni, és nem is fogok, bármi előfordulhat, egy fél pillanat alatt megtörténhet a baj, és nem is fogok az emberekre sem most itt elkezdeni mutogatni, hogy ők miért nem álltak meg ugyanúgy, mint mi, és rögtön kérdezik meg a gyereknél, hogy mi van, viszont nektek tőletek, akik most néztek ezt a videót esetleg, azt kérem, hogy ne legyetek úgymond nem törődömök, mindig figyeljetek oda, pláne a kisgyerekekre, nagyon-nagyon fontos a kisgyerekekre odafigyelni, hiszen tényleg egy ilyen eseményen fél pillanat alatt megvan a baj, és tényleg kislisszalhat akár veletek, akár miközben mentek ki az ajtón, akár csak valahogy hozzátok csapódik, és most nem veszitek észre, de ha látjátok azért, hogy ott van egy idegen kisgyerek, és nagyon-nagyon látszik, hogy magától mozog, akkor azért ne legyetek restek, ne féljetek. Bombonnak is megfordult a fejében, hogy mi van akkor, hogyha a szülők amúgy csak valahol 3 méter odébb vannak, és akkor most így rátámadnak azzal lendette, hogy mit szeretné a gyereküktől, amikor oda megy hozzájuk, ne féljetek ettől, inkább legyen az, hogy a szülővel veszekedtek egy kicsit, vagy hogyha most bunkók és nem köszönik meg, akkor elkülditek őket a kába, de a gyereknek mindenképpen segítsetek, mert hatalmas bajokat lehet ezzel megelőzni, és nagyon-nagyon fontos az ilyenfajta segítség. Happy end-el zárult a dolog. Az anyuka most szerintem egy életre megtanulja, hogy egy fél pillanatra se szabad egy ekkora kis Gullivert szabadon engedni és elveszteni szem elől, úgyhogy örülök annak mindenképpen, hogy pozitív lett a dolognak a végkimenetel, és hogy pozitív szájézzel beszéltek igazából erről az egészről, szóval ennyi volt nagyvonalban ez a videó, igazából összefoglalva elmondtam mindent, amit tudni kell a kiállításról. Hát én nagyon örülök annak, hogy elmentünk titeket, és erre buzdítalak, hogy ti is, hogy egyszer tehetek, akkor látogassatok meg egy ilyen kiállítást, és tényleg figyeljetek oda a kisgyerekekre. Tiszteletem, sziasztok!